Sziasztok! Üdv a csatornánkon! Most Bangkokba fogunk eltölteni 3 napot, és kezdjük is azzal a szállodával, ahol éppen megszálltunk. Ez a szállás nagyon megérte az árát szerintem, hiszen kb. 20 fontot fizettünk fejenként per éjszaka. Ez a mai árfolyamon forintban egy olyan 9-10 ezer forintot jelent, és ez tartalmazta a reggelit és a tuk-tuk szolgáltatást is, ami mindig bevitt minket a belvárosba. Egyébként az is nagyon jó volt, hogy a szálloda közel volt a belvároshoz, tehát nem kellett sokat utaznunk. Nézzétek, nagyon aranyosak ezek a rajzok itt a falakon. Tök jó volt ennek a környéknek a hangulata. Ez biztos valami óvoda vagy iskola volt. Bangkokban remek a tömegközlekedés, de ha inkább kényelmesen szeretnél utazni, akkor ne feledd, ott van a Grab alkalmazás, letöltöd a telefonodra, és nagyon-nagyon olcsón tudsz foglalni taxit. Mi erre a Skytrainre vettünk jegyet, szerintem nagyon tiszta volt, jó volt vele utazni, és most éppen erre a Chatuchak Weekend Marketra tartunk. Ez egy ilyen hétvégi piac, tudomásom szerint a legnagyobb Bangkokban. Egyébként sokat fogunk piacozni, megnézzünk majd utána egy gyönyörű templomot, úgyhogy mindenképp tartsatok velünk! Nagyon kreatív és sokszínű a helyi kultúra. Itt a piacon rengeteg érdekes dolgot láttunk, képzeljétek el, hogy ez itt például selyemhernyó. Elsőre azt hittük, hogy ez valami egzotikus snack, mert hát sok ilyet látni Tájföldön, de ahogy közelebbről megnéztük a csomagolást, ugye látni, hogy ez inkább ilyen kozmetikai célokra való. Ha erről van, akinek van bővebb infója, akkor írjátok meg kommentben. Nagyon ízlésesen vannak berendezve ezek a boltok, tényleg minden szépen ki van találva, és az árak is nagyon kedvezőek, például a kézműves termékek azok olyan 2-3 és 5 ezer forint körüli áron vannak, de vannak például ruhák, táskák, tényleg az olcsóbbtól egy kicsit a drágább kategóriáig mindent meg lehet találni. Gondoltam, kipróbálom ezt a bubble tea, ez olyan ázsiai kuriózum, egy ilyen édes tejalapú ital, amit apró zselészerű tápiókagyöngyökkel készítenek, ha jól tudom, és nem rossz, de azért nekem nem lesz a kedvencem. Nézzétek csak ezt a kirakatot, milyen jól néz ki. Nagyon sokan keresik itt a hamisítvány dolgokat, de szerintem ezeknek a helyi mestereknek a termékei sokkal különlegesebbek. 2 ilyen eszpresszós csésze, a hozzátartozó kanállal jön is velünk haza. Új nap, új kalandok. Ma egy igazán autentikus élményben lesz részünk. Először a híres Train Marketra megyünk, ahol a piac szó szerint a vasúti sínek mellett van, és képzeljétek el, hogy minden alkalommal, amikor jön a vonat, ezek az árusok pillanatok alatt félrehúzzák a standokat. Aha, ide benézhetünk. Itt vágják a halat, úgy látom. Ezek a virágok nagyon jól néznek ki. Na és akkor most jön a vonat.
Figyeljétek, milyen közel van. Szinte itt állok mellette, és majdnem, hogy súrolta a várlamat. Rambutan, durian, banana! Most pedig, hogy itt végeztünk, megyünk tovább a Floating Marketra. Az egy úszópiac, ahol csónakokból árulják a friss gyümölcsöket, ételeket, helyi dolgokat, ékszereket, festményeket, tényleg mindent, amit el tudtok képzelni. Gyertek, nézzünk együtt körül, és mindenképp ajánlom, hogy tartsatok velünk, mert szerintem Bangkokban ez az egyik legérdekesebb program, amit lehet csinálni. Ez biztos, hogy mindenképp ajánlanám mindenkinek. Nagyon szeretem a kókuszos fagyit, úgyhogy itt vettünk is egyet, de azért ezt csak így az erős gyomrúaknak ajánlanám. Szerintem én itt bekaptam valami baktériumot, eléggé megviselt. Szerintem ez az úszópiac nagyon látványos, nézzétek milyen festmények, meg faragott dolgok. Tényleg én azt mondom, hogy nekem ez a program volt az egyik kedvencem. Ahogy véget ért a programunk, megmondtuk a sofőrnek, hogy rakjon ki minket itt a belvárosba, aztán kitaláltuk, hogy mi most elmegyünk egy ilyen japán kávézóba, úgyhogy ehhez buszra kellett szállnunk. De király, nézzétek, bejöttek ilyen szerzetesek is, hogy igyanak valami hideget ebben a nagy hőségben. Most pedig megyünk a Golden Mounthoz, az egy ilyen spirituális hely, és Dani nézi a Google Maps-en, hogy jutunk el oda. Úgy tűnik, hogy vízitaxival fogunk menni, már az önmagában is egy érdekesség. Nézzétek csak ezeket a házakat! Elég lepusztult állapotban vannak, de itt mégis emberek élnek, tehát Bangkokban ez a kontraszt nagyon szembetűnő. A modern felhőkarcolók, luxus lakások mellett ott vannak azért ezek a szegényebb otthonok is. Fontos, hogy lássuk a mindennapi életnek ezt az oldalát is. Tehát itt is az emberek dolgoznak, és megpróbálják a körülményeikből a legjobbat kihozni. Figyeljetek ti is oda arra, hogy a hulladékot a megfelelő gyűjtőbe helyezzétek, és tök jó szerintem, hogy Tájföldön is egyre jobban odafigyelnek a környezetvédelemre. Itt vettük meg a belépőt, mint látjátok, ez 100 bahtba kerül, ez körülbelül egy 1000-1100 forint, tehát nagyon alacsony.
Ez is egy buddhista templom lesz, és 318 lépcsőfokot kell megmásznunk, hogy felérjünk a csúcsra. A templom is nagyon tetszett, láttátok, hogy ott is imádkoztak az emberek, de nekem ez a kert rész még inkább tetszik. Nézzétek, mennyire gazdag a növényvilág, mennyire zöldek. Szerintem iszonyat jó. Most pedig már a nap végéhez érkeztünk, bemegyünk a plázába, először valahol eszünk egy kicsit, mert azért jól esik egy kis pihenő a sok séta után, aztán pedig körülnézzünk a boltokban. Imádom a tech cuccokat, de valakinek van arról sejtése, hogy ez mégis micsoda? Elnézve így a többi dolgot is, elég klassz cuccok vannak. Ezeket a táskákat nézzétek! Hát ez a hátizsánk, ez komoly. Ilyet még nem is láttam. Ilyen street food rengeteg van Bangkokban, sétálsz az utcán, és mindig belebotlasz ilyen helyekbe. Nagyon jól néznek ki amúgy szerintem a kaják. Most úton vagyunk a repülőtérre, de nem menjetek sehova, mert most az utazásnak egy kicsit kényelmesebb módját választottuk. Megmutatjuk nektek, hogy néz ki a Business Lounge, és milyen a Business Class élmény. Nézzétek, itt a lounge-ba el lehet vonulni, egy kicsit pihenni, van itt egy ilyen szoba, és lehet zuhanyozni is. Én ezt meg is tettem utazás előtt. Itt pedig kényelmesen ki tudjuk nyújtóztatni magunkat, utána az étlapról megrendeljük a vacsorát, majd filmezés és alvás. Nagyon köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, most visszatérünk a normál kerékvágásba, dolgozunk ezerrel, és ha kíváncsiak vagytok, hova utazunk legközelebb, akkor ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára. Sziasztok!